Na sziasztok srácok! Itt újra Kanária. Amint látjátok, átalakítottam magamat egy kicsit, kisminkeltem magam, levágtam a hajamat, hogy egy kicsit újra születtem. Úgy néz ki, meg a szemöldökömet is megcsináltam. De most nem erről szeretnék beszélni ebben a vlogban, hanem arról, ami az én problémám is, meg csomó másik női is egyébként, meg lányi is, hogy miért nem megyünk ki smink nélkül az utcára sokszor. Egyszerűen csomó nő, meg csomó ember annyira félénk, meg annyira kínosan érzi magát smink nélkül, mint egy mesztelen lenne konkrétan. Tehát így olyan, mint ugye a srácoknak így órája van, meg luxus ruhája, meg minden, és anélkül érzi magát mesztelennek, miközben a nők meg smink nélkül, meg minden nélkül. De azért, hogy megbarátkozzunk magunkkal, ahhoz muszáj kilépni és mindig az utcára, és önbizalom növelés szempontjából is. Ezért ebben a videóban most mielőtt megcsináltam ezt a videót, kisminkeltem magam, és most veletek együtt fogom lemosni a sminket, kifésülni a hajamat, és levenni az ékszereimet, mert azt szeretném, hogyha én is képes vagyok arra, hogy smink nélkül kamerába álljak, kamera elé üljek, tehát mindegy, akkor ti is képesek vagytok rá. És szeretnék ezzel ösztönözni titeket. Mert sziasztok, következő vágásra találkozunk. Sziasztok srácok, újra. Itt van a vattapomacs, sminklemosó és fésű. Most veletek együtt fogom leszedni ezt a gyönyörűséget az arcomról, ahhoz, hogy önbizalom növelést legyen nektek is, hogy meg tudjátok csinálni, és legyetek magabiztosak. Legyetek magabiztosak, gyerekek! Sziasztok!